Sziasztok fiúk, én újra Laci vagyok a Zsephnet csatornáról, és a tegnapi videóban ugye ki lett véve az, hát igazából mondhatjuk úgy, hogy azok a pályák a VS Impostorba, amik igazából működtek és nem laggolt föl a telefon. Na de én a tegnapi videóban, ha jól tudom, akkor elmondtam azt, hogy az olyan pályákat, amiket én nem tudtam kivinni, mert ugye AI-tól, kedves AI-tól, aki minden egyes napban benne van a körünkbe, attól kérdeztem meg, hogy hogyan tudnám kivinni ezt rendesen úgy, hogy ne laggoljon és engedje a pályát. Na én ezt levittem low quality-re, és sokkal jobban szereti a telefon a grafikát most már. Na és lehetséges, hogy máma akkor el lesz úgy indítva, hogy azt a pályát, amit én nullás szinten vittem ki, hogy semmilyennek, az meg lesz csinálva újra. Ja. Azt hiszem az a B-side, a Defeat B-side, meg, vagy, ja, B-side, meg a Among Us. Ja, ez a kettő. De nem tudom most, hogy a Trouble-t elengedi kezdeni, vagy a Triple Trouble. Mert tegnap elindította, azt lehetett látni, csak hát szereti a telefon a kibaszást az emberre. Nagyon kicsikét baszakodik vele. Ja. Itt van, látható ugye, és 8602 babon van. Hát azt, ha el tudnám költeni, örülnék magamnak. Na, Among Us tegnap ki lett hívva, csak jobbítani szeretnék rajta egy kicsikét, mert nem érződik olyan jónak, hogy most csak 69-en van a rank. De az egész turbotnyolok az a biztonság kedvéért, aztán el lehet kezdeni. Jó, no, jó szórakozást a videóhoz. Igen, 5x5-ös. Jól kezdődik. Jó kezdődik ez a nap. Hát ha már ezt kivittem, akkor már mit baszakodjak vele. Igazából akkor hát éppen, nem tudom, az Infinite Skill-t azt kivigyem-e. Nem tudom, hogy kivigyem-e, mert nagy kedvem nincs hozzá, mert egy nehéz pálya. Egy nagyon nehéz pálya. És azt nem tudom, hogy annak van-e értelme. Hogyha nem tud valamit, akkor azt mi a nevét, erőtesse az ember. De egyszer úgyis sor kerül arra, hogy én megcsináljam. Igazából egy esély, ha sikerül, ha nem. Nem tudok ezzel semmit tenni. De egy leveszem a szemüveget, mert így szadolja le a képet nem azt szadolja le, hanem nem lehet látni a szellem. Nem mintha az jelentene a legtöbbet, de most ha valaki nem látja az ember normálisan, de a szemüveg gátlója, akkor nem jó. De tök mindegy, ki tudjátok. Na, Infinite Kill-t azért elkezdem, mert azért most megpróbálom egyszer. Már 3-szor megpróbáltam. Ezen a héten. Videón kívül. És hát egy ideig eljutottam, de jönnek azok a nyilak, amiket leütsz, és akkor egyből az bad lesz. Mert az a ellenfélnek a nyila, és rontja ugye a
pontjaidat, és amiatt döglik meg a karakter. Ugye amiatt törik el a két kifolyóskája. Na, és az a lényeg, hogy ezért utálom, mert telefonon egy kalapos. Ja, és ez lesz most megpróbálva. Nem leszek milyen ebben, nem garantálok semmit. Mert nehéz egy pálya, de nem kell dumálni nekem, mert az a lényeg, hogy játszak. Na, és elkezdtem most már. Na. Így. Ez olyan volt, mintha kiroppantottam volna a kis labdómat. Eddig még nem látszik nehéznek, de majd mindjárt jön a nehezebb szó. You are bad. Press N to upper. Na, hát akkor ezért nem fogjuk kivinni. Mert egy nehéz pálya. Gépen is nehéz. Ezért nem vittem eddig ki. Ja, B-side. Defeat B-side. Ez is nehéz, csak koncentrálni kellene egy kicsit az agyammal, mert azért találták ki az agyat, hogy gondolkodjon az ember, és nem azért, hogy hülyeségre használja, de én mindig másra használom. Mindig a hülyeségem van a fejem, nem a gondolkodáson. Ezt az összes ismerősöm tudja rólam. Hülye vagyok, csak figyeltetek csinálom. Jó, eddig minden klappal. Úgy tudtam, mintszer a WC-be. Na. Majd mindjárt jön majd a nehező. I am dead. Fiúk, ez nem lesz meg. Nem volt még 400-as kombom, bassza meg.
lehet átmegyünk Friday Night Funkin' másik módba. Hát az még lehet, hogy jobb. Az eredeti. Ez is az eredeti VS Impostor, csak ez nem playáruházas. Ez rendes gameplay. De mindjárt átlépek a másikba, pillanat. Na már itt is vagyok, átléptem a rendes Friday Night Funkin'-ba, az originálba, ami nem mod, hanem rendes, itt látható. Nem tudom, mennyire látható, de ez nem mások arányokat használ. Hát a perfektül néz ki lesz neki. Hát mintha nem is egy őskövület lenne ez a gép amúgy. Ja. Itt van Story Mode, Free Play. És az a baj, hogy ezt nem így fogom nyomni, hanem két ujja. Mert ez nekem sokkal jobban megy. Így talán látszódni fog eléggé. Vagy ha nem, akkor előrébb hozom a gépet. Az is egy megoldás. Tudjátok, hogy mi? Közelebb jöttök hozzám. Hadd lássalak benneteket jobban. Csak akkor mindent arrébb kell raknom, basszom. Egyetlen egy. Nem vagyok benne biztos, hogy elfér, de közelebb hozom azt, hogy a gépet kicsikét. Na, gyere meg. Még közelebb, még. Most nem az arcomat fogjátok látni, akkor az tök mindegy, kicsit lejjebb hajtom, aztán már így tökre jó. Na, ilyenkor meg lejjebb tudom venni a fényeket még jobban, kicsit láthatóbb legyen az egész. Csak hát én is lássam azért a játékot. Tökre jó ez, most mit várunk tőle? Vagy azt fogom csinálni, hogy így leszek, és akkor így mutatom. A faszom tudja már, hogy hogyan akarom én ezt. Hát, ember valahogy el kellene döntenem ezt, hogy hogyan akarom. Ez nem helyzet. Ez inkább a katasztrófa. Na, faszom. Az a baj, hogy ez két ujjas játék most már. Mert ugye a rendes Friday Night Funkin' szóval most már két ujjas. Csalógom. Én megpróbálok valamit. Jaj, de meleg volt az asztal, amire ráraktam. Billentyűzetnek az asztala. Teleunja. Hát fakízva. Valahogy így lehet, hogy jó lesz, de nem vagyok benne biztos, mert ez a kábel is kellene, hogy jöjjön. Ember! Hogy a faszomba csinálja meg? Így talán látható. Ja, látható így bőven. Story mode vagy free play, hát szerintem a story mode az izgalmasabb valamivel, mint a free play, és a free play-et fogok, mert abban több változat elérhető. Van itt ugye a tutorial, meg az alternative Daddy Dearest, meg a többi. Mami Dearest, azt nem tudom írni, mert egy karakter. Ne, tudjátok mi? Ti kedvetekért mindent tudszak. Tutorialon kívül maradt már kívülni a csomagot. Miattatok két nehézségi ki fogom vinni. Ki fogom vinni erek módba, ami a második legnehezebb, a harmadik legnehezebb. Meg a legnehezebb mód az meg a Nightmare. Ezen a két módon fogom kivinni az összeset. Mert így bizonyítja meg be az ember azt, hogy tud azért játszani. De szerintem én boyfriend-el fogom, mert a boyfriendnél több lehetőség érhető el. Nem úgy, mint milyen ebénél. Pikonál, mert Pico az annál csak egy lehetőség érhető el Nightmare-en. De szerintem erekkel kezdem, mert mindig az előzőbe kellene kezdeni, és nem a legutolsóba. Aztán az az angol.
Anyád! Ja, ez ki lett hívva. A Daddy Dearest-ből egyik. Még van belőle még, ezután még 2 darab. Elmondom, hogy itt nem kapok babot, mint a VS Impostorba, mert ez az eredeti változata a játéknak, és ebben nincs olyan, hogy bab. Ebben nincs semmi fizetőeszköz. A babban se tudnak sokat kezdeni, mert az meg már nekem nagyon nem kell. Ez a baj, nem tudok ajándékozni senkinek babot, mert abban nem lehet. Na, kezdem a másikat. Nem tudom, hogy a Robinak az egyik ismerősöm ugye rám írt, vagy fölajánlotta magát, hogy segít. Nem tudom annak mennyi idő lesz ezt vagy megvágnia, vagy egy kicsit segíteni a videón, de olyan hosszút nem akarok neki csinálni, mert azért neki is ezt át kellene néznie. Nem tudom, lehetséges, elmegyek a Picoig, idáig elmegyek, ezen végig idáig a Blasted erek elmegyek, aztán ezen az erek részen annyi volt, utána a másik videóban meg majd akkor így végig lesz így az egész. Minden fokozaton úgy lesz. Az meg már másabb lesz. Ez egy kicsit hosszabb lesz szerintem ez a videó, de valamiért. Értetek, csinálom.
Ez is megvan. Kicsit több, mint 200 000. 268.408. Ez egy kicsit sok lett. Bár én számolom a pontokat. Jó, vannak. Ez nem szponzorált videó. Csak a kibaszott a netedben. Miért nézte arra, hogy kibaszott pedig jár a ház? Lát meg Vágó úr, vágja ki, legyen szíves. Ezt a káromkodást, mert egy kicsit csúnya volt. Nem szeretnék senkit megbántani a csúnya szavakkal, csak jönnek. Jönnek és mennek, ez olyan, mint a nők nyelvi. Ja. Fasza. Egy pillanat, fiú. Hívnak engem. Eddig. Na fiúk, visszatértem. Hát egy kicsikét kellett beszélnem az egyik ismerősömmel, mert milyenekkel akart jönni velem Fortnite-ozni, csak ugye nekem nincs Xboxom, meg nincs a Fortnite-om. Tesómnak meg van, és ezért inkább megadtam a tagoszamat, hogy őt hívja fel és ne engem basszasson. De nekem mindegy. Nem elgamás. Ja, így. Ja, ez ki lett véve, ugye 268.408. Na, de itt még van Spooky Erek, meg stb. Még csak 2 darab van. Vagy kicsit már nehéz, nehezebb, a 11-es volt neki ott a száma, úgyhogy ez egy kicsit nehéznek mondható. De kinek mi? Lehet, hogy élvezitek ki ezt a videót, amiket csinálok. Jó Istenem, mi ez? Jézusom! Az a kicsit sok. Mindjárt látható lesz. $335,000. Azt a 21 misszet, azt ne nézzétek, a telefonos változat az nehezebb sokkal, mint a gépes. Azt már tegnap is elmondtam. Aki végignézte a videót, azt tudja. És nem, én arról nem tehetek, hogy
nehéz, mert tudok azért játszani, csak azért nem minden játék a legjobb telefonon. Hoppá. Jó Isten! Fiúk, ez egy kicsit nehéz volt. Azt megéreztethetem. Ez a 185.922 azért megvan rajta. Pontként, de ez is G lesz. G, de ez a Silver G. Silver G. Na. Beszélni is én tanulok meg. Van beat. Ebből is van ám beat. Rendesen, ebből basszus is van. Basszus is van. Nem, a másikban lesz, amiben van szívószak. Ó, már bocsánat, nem. Ez el. El. Gold el.
Mikor megyünk be, biztos minden reklám. Ha? Nem? Reklám, nukú, játék, nukú. Passzapú reklám. Bocsánat, hogy csúnya szóért. Gyerekbarát videót próbálok felvenni, de hát reklámomba, akkor persze. De ne a Play áruházba basszál be, hogy a rohadas. Erre meg kívül. Tökömre szakad. Akkor eddig is hasonló. Jó a faszom. Ja, erre. Gold E. Ez jó. Az utolsó is jó lesz a mindent, azt is tudom. Hát igazából az összes jó, magam úgy egy. Ó, nyelv. Ennek meg szép a száma. Majd mindjárt meglátjátok, ez a Brain Rockos szar. 167.804. Ami nem 804, előtte is 804 volt. De rohadna meg a 804 is, meg a 64 is. Az óvodásoknak kedvenc száma. Óvodában megkérdezik, hogy mennyi 12 meg 1. 13, annyit. Na bocsánat, a csúnya szóért. Csak hát az óvodásoknak jobban megtanítják ezt, mint azt, hogy mennyi 1 meg 2. Hát, hogy tudjanak olvasni. Mit jobban tudnak? Na, azt még nem is hallom. Anyád! Nő!
Big Horse. Nagyon. Amúgy eléggé szépen látszódik, ha közelebb van a kamera. De csak akkor. 106.373 pont. Ennél több is lehetett meg. Statisztikákat mutatom, nehogy valaki sérüljön, azért mert nem látja. Igazából jelentősége nincs annak, hogy nem látja senki, mert igazából nem azért van a videó, hogy a statisztikákat lássa, hanem azért, hogy milyen ez a... hogy lássa azt, hogy ez a bizonyos idióta ember hogyan játszik. De ezt kaptatok egy kicsit? Amíg elég jó nevet adtam ennek a tegnapi videónak, hogy volt ma egy kis FNF-ezés, szenvedjetek velem együtt. Kicsit kedves név lett. De másikat nem tudtam neki adni. Ez jutott eszembe. Amiatt. Ember. Nem szeretem a milfeket, mert sokat akarnak. Jó! Nem. Hát miért az nagyon jönnek közben ember? Mert el fogja baszni a számot. Jory boyfriendnek széttört a golyója. Na akkor ebből a videó már ennyi volt. Ha tetszett nektek, akkor nyomjatok lájkot, kövessetek be, ahogy angolul mondják, subscribe, like, és majd találkozunk egy következő videóba, ami nem tudom, hogy mikor fog lenni, de a napokban biztos. Nekem holnap dolgom lesz, és nem tudom, hogy mikor végzek vele. És azután lehetséges, hogy hazajövök, és csinálom a következő videót a Csakira. De nem biztos, majd írok majd ki egyet, hogy lesz videó, vagy nem. Lehet tegnap is azt mondtam, hogy fogok írni, de nem írtam, akkor se. Mára ennyi volt ez a videó. Szerettétek, akkor nyomjatok egy lájkot, kövessetek be, like, subscribe, és majd találkozunk egy következő videóban. Na, ciao.